Szevasztok srácok, én Szkenny vagyok, és ez itt a Peonza bemutató videó 13. része, viszont ez nem egy szerencsétlen videó, szerencsétlen szám, mivel talán ez a legszerencsésebb videó, mivel megmutathatom nektek a Turbo Kinget, amiről annyit beszéltem az elmúlt bemutató videókban, és tényleg ez egy nagyon-nagyon király Peonza, sokkal nehezebb, mint a többi, még a King, azaz a Turbo Sárkánynál is nehezebb, és nekem ez a három változat van meg, a rózsaszín, a lila és a kék. Ugye ez a legeslegdrágább Peonza Magyarországon. Mindegyiknek a tetején másfajta dizájn látható, ennek egy motor van a tetején, ennek egy Forma 1-es autó, és ennek pedig egy normál rally autó. És kettőt tudtam beszerezni normál áron, viszont egyet akciósan, ezért is vettem meg ezt a kéket. Ez nagyon király szerintem, nekem ez tetszik a legjobban. Ugye ez a Biancai, és ez pedig a lila Peonza, amiről szó esett videókban, és ezzel csináltam meg a világbajnok Peonza videókat, és ez a kedvenc King Turbo Peonzám. Ezzel még lesznek Peonza trükk videók, szóval ne csüggedjetek el, és tényleg, ahogy látjátok, nagyon jó a csapágya, sokkal tovább pörög, mint akár a Turbo Cobrita, és még mindig pörög. Vagy akár a Turbo Sárkány, és itt fogom közben a kezemben egy nagy pörgetés, és közben elmondom, hogy még a King Turbónak ugye hosszabbított a pörgetője, és ennek is ugye egy kicsit hosszabbított a pörgetője, hogy a King Turbo design van rajta. Ez a fém karika, ami cserélhető ugye a King Cobra Junior Peonzákkal, egyébként bocsássatok meg nekem, viszont elég nehéz ezt a sok Peonza nevet a fejben tartani. Egyébként most állt le a pörgése körbelül, tehát tényleg nagyon király strapabíró Peonza. Ez nekem az első Peonza szezon vége óta megvan, kb. 4 éve, és még egyetlen egy törés sincs rajta, sok akart, mert sokszor lejtettem, viszont törés az nincs. Legjobb Peonza, mindenkinek ajánlom. Kicsit drága, de egyébként tényleg megéri egyet legalább beszerezni. Szóval ez volt a bemutató videóm a King Turbo Peonzákról. Ha tetszett, akkor nyomjatok egy lájkot, és ha többet szeretnétek, akkor pedig iratkozzatok fel. Szevasztok!